Az intenzív gazdálkodás miatt a világ termőtalajainak jelentős hányada leromlott állapotban van, vagy már véglegesen meg is semmisült. Ennek egyik oka a talajok szerves anyagtartalmának csökkenése, az ebből következő szerkezetromlás, tömörödés és az erózió, illetve a savanyodás, a szikesedés vagy éppen a túlzott műtrágya és növényvédőszer használat. Magyarország területének mintegy felét művelik, ahol közel 20 millió ember számára elegendő élelmiszert lehetne termelni. Azonban hazánk termőterületének kétharmadát valamilyen termékenységet csökkentő talajpusztulási folyamat veszélyezteti. Ahhoz, hogy ezen változtassunk, szemléletváltásra és okszerű, tudásalapú, sőt talajközpontú, fenntartható, klímatudatos mezőgazdaságra van szükség. Erről szól ez a film. Kora reggel kezdődik a gyakorlati óra a Magyar Agrár- és Élettudományi Egyetemen. Ma a talaj fizikai tulajdonságaival ismerkedhetnek meg a hallgatók. A helyszín a Gödöllői dombság Lankás-szántói. Leszúrunk egy ásót egy négyszög alakban, és egy hasából próbálunk kiemelni. Az ásópróba a talajok pillanatnyi fizikai állapotát mutatja, többek közt azt is, hogy rá lehet-e menni a munkagéppel. Abban az esetben, hogyha így szétesik a talaj, akkor azt mondjuk, hogy a talaj kellően nedves, tehát művelhető. A jövő mezőgazdászai. Ők azok, akik élelmiszerrel fogják ellátni a föld lakosságát. A klímaváltozás, napjaink szélsőséges időjárása és a talajok szerves anyagtartalmának csökkenése miatt leromlott szerkezet kihívás elé állítja a szakembereket. Az elődeink régi, jól bevált földművelési módszerei csődöt mondhatnak. Kell-e vajon szántani? Szükségességét napjainkban sokan megkérdőjelezik. Ennek tudományos alapjairól is szó volt az órán. Aki szántani akar, tanuljon meg jobban szántani, tehát elmunkálóval együtt, és csak akkor szántani, amikor a talaj szántható. Sajnos ülepednek a talajok, mert heves esők vannak, ez is az éghajlatváltozás egyik következménye, lazítani kell a talajokat. Tehát a lazítás a másik fontos megoldás. Harmadik, takarni a talajokat, mulcsművelés, kultivátorral. Nem csinál talpat a készes kultivátor, kever, morzsás állapotot alakít, és teljesen mindegy, hogy milyen növény, ha megvan a lazult rétegmélység. Mindig akkor van baj, ha nagyon sekély a lazult rétegmélység. Ezek tele vannak, és hát milyen nagy szemű, csodálatos megy. Hát ez még rázásra vár. Július eleje van. Borsod megyében járunk az Abaúji dombokon, ahol Cina György agrármérnök gazdaságában éppen meggyet szednek. Érdi bűtermő, újfehértói fürtös és Kántor Jánosi fajták találhatók itt 20 hektáron. A gazdálkodó úgy véli, a fenntartható gazdálkodás alapja a helyes talajművelés. Valamikor úgy tanultam, hogy a talaj az egy háromfázisú rendszer, tehát víz, levegő, agyagásványok. Ki kell hangsúlyozni, hogy ott vannak az élőlények, és én ettől a rendszertől nem választanám el magát a növényt is, amit termelünk, tehát én azt mondom, hogy ez egy ötfázisú rendszer. És erre a rendszerre nagyon-nagyon oda kell figyelni, hisz a biológiai élete a talajnak, az a tápanyag feltárásban óriási szerepe van, és a kiegyensúlyozott növényellátásban. A gyümölcsfák víz és tápanyag utánpótlását csepegtető öntözőrendszer biztosítja, a sorközöket nem művelik, nem bolygatják feleslegesen a talajt. A lemetszett tágakat összezúzzuk, mulcsművelésként visszakerül a talajba, tehát gyakorlatilag talajmunkát nem végzünk.
Ennek ellenére meg kell nézni, 6. évesek a fák, tehát tökéletesen jól érzik magukat, 120-130 mázsa közötti termés volt az idén. A gyümölcsös mellett 550 hektár szántót is művel a gazdaság. Ebben a táblában olajtök van, amit ugyan megviselt az aszály, de ennek ellenére szépen fejlődik a növény. Én 20 éve elfelejtettem az ekét, ezt a mulcshagyó lazításra alapozott, csökkentett menetszámú, energiatakarékos művelést folytatom. Ennek eredményeként a talajaink szerves anyagtartalma 1%-kal emelkedett. Valamikor ennek a területnek 0,5% között volt a humusztartalma, most 1-1,5% között van valahol. Ezen a területen már megtörtént az őszi árba aratása, az apróra zúzott szármaradványokat szétterítették a táblán. Ez a feltáródást követően felvehető tápanyagot biztosít a talajlakó szervezeteknek. Emellett a talajtakarásnak több előnye is van. Védi a hőstressztől a talajt, ezáltal nem áll meg a talajban a biológiai élet, mivel teljesen fedve van, ezért csökkenti a kipárolgást, a hajnali lehűlésekkor kicsapódik a szalma alatt a pára, nedves lesz a felület, ez a nedvesség fogja táplálni nekünk a talajéletet. Ha végignézünk a területen, látjuk, hogy ez egy erodált domboldal. Erózióvédelemben fantasztikus szerepe van ennek a szármaradványborításnak. Hirtelen zúduló zápor nem fog megszaladni, hisz ez a szalma szivacsként működik, magába tartja a nedvességet. Egy másik táblán épp őszi káposztarepcét arat a kombájn. A szármaradványok itt is a területen maradnak, amelyet egyenletesen terít szét a munkagép. A talajtakarás a széleróziót is csökkenti. A mulcshagyó kíméletes művelés az aszály ellenére a repcében is szép terméshozamokat biztosított. Látszik, hogy nincs a talajba eketalp, a földgyökér az tudott folyamatosan lefelé menni, és hát látszik az, hogy vannak elágazódások, tehát ez a repcető azért elég ontotta a repcemagot, mert a lényeges az, hogy ezek az elágazások is komoly termést tudtak hozni. Hagyományos szántáskor, például mély szántás során a talaj felső akár 60 cm-es rétegét átforgatják. Az erős bolygatás hatására romlik a talajszerkezet és csökken a szerves anyagkészlet. Ami eddig alul volt, felülre kerül, ez pedig megzavarja a talaj élőlényeinek egyensúlyát. Számos talajkímélő módszer létezik a mezőgazdaságban. Az úgynevezett no-tillage a szántás nélküli, a minimum tillage a sekély, kíméletes talajművelést jelenti. A nedvességet megőrzöm, nem bolygatom annyira a talajt, ezáltal építem a talajt. Már a legnagyobb szaktudást igénylő váltás ez a no-till, ugye van a minimum tillage, illetve hát ez a talajtakarásos, mulcshagyásos technológia. A gazdálkodók, ha nem is mindjárt az egész területükkel váltanak, mert azért nem biztos, hogy mindjárt belemernek vágni, azért egy-egy táblácskán, táblarészen és a többi kipróbálgatják, hiszen látják, hogy az, aki már egy kicsit másként gazdálkodik, aki nem bolygatja annyit a talaját, mulcsot hagy, talán tovább tudja a nedvességet megtartani. Amikor ő már a hagyományos gazdálkodással asszályban szenved tavasszal, akkor ő neki meg még zöld a veteménye. A váltás az szükséges azért,
hogy a talajainkat helyre tegyük, javítsuk a szerkezetességét, ezáltal a legnagyobb problémát, a nedvességet ott helyben megőrizzük, illetve a tápanyagokat is ott megtartsa. És nyilvánvalóan ehhez arra van szükség, hogy vigyünk be szerves anyagot, ne bolygassuk állandóan, mert azt a bevitt szerves anyagot ugye el is égetjük azonnal, és ezáltal veszendőbe megy esetleg a kijuttatott tápanyagon, mert kimosódik a vízzel, elviszi a szél, illetve az öntözés is akkor gazdaságos, ha nem csak öntöm, és aztán elfolyik, vagy lefele, vagy oldalra, vagy bármerre, hanem mint a szivacs magába tudja szívni a talaj. ...2003-ban kaptunk egy felkérést a Magyar Tudományos Akadémia közvetítésével egy kísérlet beállítására, aminek az volt a lényege, hogy a hagyományos művelési módot és a forgatás nélküli művelési módot hasonlítottuk össze. A Kis-Balaton vízgyűjtő területén, a Zalai dombság lankáin mintegy 700 hektáron gazdálkodnak Plótár Istvánék. A családi gazdaságban nagyrészt barna erdőtalajon hagyományos szántóföldi kultúrákkal foglalkoznak, őszi búzával, kukoricával, őszi és tavaszi árpával, napraforgóval, káposztarepcével. Gyümölcsösükben almaterem. A több évig tartó kísérlet eredményeként a gazdaság végleg elhagyta a szántást, és teljes területükön áttértek a talajkímélő művelésre. Úgy próbálunk művelni, úgy próbálunk munkagépet is választani, hogy a talaj tartjuk szem előtt. Nem az, hogy mint egy szántásnál, hogy jön az november, és akkor azt mindenképpen meg kell szántani, mert hogy szántani kell, hanem esetenként odafigyelünk arra, hogy a maga a növény mit kíván, és a talajban minél kevesebb kárt, minél kevesebb problémát okozzunk, ebben a talajnak az élővilágát, vagy a talajnak az életét próbáljuk fenntartani. Ehhez hozzátartozik a szármaradványok beforgatása, vagy éppen a szármaradványok minél jobban fenntartása a területen. Szalmát nem hordjuk le, csak amennyi szükséges az állattartásnak, takarónövényeket próbálunk alkalmazni, vagy esetenként, amikor olyan év van, hogy több csapadék van, és nehezen művelhetők a talajok, akkor nem is műveljük egyáltalán talajokat, hanem csak annyira bántjuk a talajt, amennyire tényleg feltétlenül muszáj. Ez a gazdaság most a Syngenta Interra-Farm magyarországi bemutató helyszíne, ahol a legújabb innovációk, precíziós technológiák vizsgálatára és digitális megoldások tesztelésére is lehetőség van. A talajban lévő szerves anyag, mint elsődleges szénforrás, tápanyagot biztosít a benne élő szervezeteknek. A szén talajban való megkötése és tárolása a légkörbe irányuló szén-dioxid kibocsátást csökkenti, ami mérsékelheti a klímaváltozás hatásait. Vagyis, ha nem bolygatjuk a talajt szántással, akkor jelentősen kevesebb szén-dioxid távozik a légkörbe. A talajnak a szén megtartó képessége, szénraktára, hogy úgy mondjam, az tulajdonképpen 3-4-szer több, mint például annak a növényzetnek, ami borítja a földet és az összes talajterületet a világban. Tehát 3-4-szer olyan kapacitása van a talajnak a szenet bent tartani. És 2-3-szor több a talajnak a szénkapacitása, például a légköri pillanatnyi széndioxid tartalomnál. Tehát ez valóban azt jelenteni, hogyha meg tudom fordítani azt a helyzetet, hogy be tudom dolgozni a talajban ezeket a szerves maradványokat, akkor azokat ott ugye le tudom tárolni állandó kötésekbe, amiből nem mozdul ki. Persze ehhez is kell majd ez a talajművelési technológia, hogy bent tartom mindig a szenet, és nem levegőztetem ki, mint széndioxid. A talaj nem csak jó szénraktár, hanem kiváló vízraktár is. A legnagyobb felszín alatti potenciális víztározó. Plótár István gazdaságában alkalmazott talajkímélő módszerek a lankás területek vízháztartását is javították. A méréseket 2013 óta dokumentálják. Az a
kevesebbnek vélt csapadék, ami most leesik, azokat bizony sokkal jobban kell majd tározni és megőrizni a mezőgazdaság ugye későbbi felhasználása számára. És itt van például egy olyan példa a kísérletünkben, amiben azt látjuk, hogy gyakorlatilag minden évben a talajkímélő műveléssel 16 mm-nyi csapadékot tudunk megőrizni a talajban, talajkímélő műveléssel. Ez elég állandó szám évről évre, és ez azt bizonyítja, hogy bizony ezt a növények föl tudják használni, ez látszik a növények növekedésén és a terméshozamán is természetesen, és maga ugye kimutatható a talajból is ez a plusz víz raktározás. A két szélső terület szántott művelést, a két középső pedig talajkímélő művelést kap. Az ugyancsak Zala megyében található Szentgyörgyvári állomáson a Syngenta szakemberei és a kutatók már 15 éve folytatnak kísérleteket a hagyományos szántásos és a forgatás nélküli talajművelésre vonatkozóan. A lejtőről lefolyó vizet, az erózió által lehordott talaj mennyiségét és a kimosódott tápanyagokat is mérik. Itt tegnap volt egy ilyen jelentősebb csapadék, és ha megnézzük ezt a talajfelszínt lekaparva alul, talajfelszín alatt nem látunk gilisztajáratokat, amik följönnek ugye a talajfelszínig. Magyarul nem vezeti be el a vizet. Ez egy szántott parcella, eliszapolódik a talajfelszín, és már egy ilyen 9 mm-es eső is lefolyást okoz. Hát megfolyik lejtő irányba. A szántás nélküli parcellákon a csapadék jelentős része a talajba szivárgott, és nem folyt le a területről, ráadásul a talaji élet is aktívabbnak mutatkozik. A másik talajunk, ez a talajkímélő parcella, itt lehet látni az előző éves szármaradványokat, itt kukorica elővetemény volt. Ugye ennek az a lényege, itt ilyen gilisztamuszt látunk, ugye, amit a giliszta ürített, ennek az a lényege, hogy ugye itt is megmozdul valamennyire a víz, viszont ezek a szármaradványok, tehát így látványosan lelassítják a lefolyást. Még megásnánk így a talaj felszín tetejét, ott is van egy giliszta egyből. Meg itt a másik, itt vannak ezek a giliszták. Ugye az a lényegük, hogy itt ezeken a lyukakon a víz le tud folyni mélyebb talajrétegekbe, itt is van egy giliszta. A mérési eredmények alapján a talajkímélő művelésmód növeli a talaj nedvesség tartalmát, és kedvezően hat a víz megtartásra, jelentősen csökkentve a talajpusztulás kockázatát. Azt tapasztaltuk, hogy a kétféle művelés között lehozott, megmozgatott víz mennyiségben 6-szoros különbség van talajkímélő művelés javára, magyarul az kevesebb, 6-szor kevesebb vizet enged le, mint a szántott művelés. Lehordott talajban pedig még jelentősebb különbségek vannak, konkrétan immár majd 20 év átlagában évente olyan majd 3 tonnát tudunk elkönyvelni veszteséget a szántott művelésről. A talajkímélő művelésről pedig éves szinten összesen 80 kilók jönnek le, tehát gyakorlatilag hatalmas különbségek vannak. Hazánkban 22 borvidék található. Ezek többsége hegy- és dombvidéki területeken helyezkedik el. A meredek lejtőkre telepített ültetvényekben is problémát jelent a talajerózió. Ha nem gondoskodunk a talaj felszínének védelméről, a talajerózió itt akár teljesen eltüntetheti a termőréteget. Sokszor előfordult akár 80-90 mm-nyi csapadék 24 óra alatt, sőt volt egyszer olyan 60 mm-es csapadék itt Tokaj-hegy alján, ami mindössze 1 óra alatt zúdult le, és az hatalmas károkat tud tenni a talajban.
Amit elvitt egyrészt a talajról az erózió, azt már nem fogjuk visszakapni, másrészt pedig degradálja magát a talajéletet is, tehát ez egy ilyen ördögi kör. Ezen a borvidéken gazdálkodik a Götz család is. Főként vulkanikus kőzeten kialakult fekete nyirok talajon termesztik a borvidék főfajtáit, a furmintot, a hárslevelűt és a sárga muskotájt. Gazdálkodásuk során fontos a talaji élet megőrzése és a meredek dűlők erózió elleni védelme. Egy alaptrágyázása a szőlőnek egy meghatározó feladata, hogy a talajéletet meg tudjuk őrizni. De igazán vannak nagyon meredek területeink, ott gyepesítünk, hogy a erózió ne okozzon károkat, illetve márat úgy alakítottuk ki a területeket, hogy megfelelő vízvisszavető árkokat alakítottunk ki bizonyos méterenként, hogy a erózió igaz ne csináljon nagy kárt az ültetvénybe, hogyha tudjuk, vannak hatalmas felhőszakadások, és erre úgy fel kell készülni. Annak idején a talaj nem jelentett más, mint egy közeget a termeléshez. Mára ez egyébként jelentősen változott. Terroir. A francia talaj szóból eredeztethető. Amikor terroirról beszélünk, nem csak egyszerűen a talajról van szó, hanem arról is, ami körbeveszi az adott termőhelyet. A kultúra, a táj, a szőlő, az emberek, a klimatikus viszonyok és természetesen a talaj együttese. A minőségi borszőlő termesztésnél tulajdonképpen arra törekedünk, hogy hogyan tudjuk expresszálni ezt a közeget a fogyasztók felé, már hogyan tudjuk megjeleníteni a szőlőben, majd utána hogyan kerülhet át ez a músban, és majd később a borban. Szőlőtelepítésnél a talajok fizikai állapotát és kémiai összetevőit is elemzik a szakemberek. Ez határozza meg többek között, hogy milyen fajtát érdemes az adott helyre telepíteni. Megpróbálunk valamilyen úton, módon, a természet közeli módon beleavatkozni a területek tápanyagszolgáltató és vízszolgáltató képességébe. A talajt a legcsekélyebb mértékben bolygatják, az egyes talajrétegeket nem keverik. A talaj optimális víz- és levegőháztartását zöld trágyavetésforgóval biztosítják. Ez az úgynevezett ugaroltatás, ami nem csak a tápanyag utánpótlásban segít, hanem az erózió elleni védelmet is biztosítja. Azt próbáljuk elérni, hogy mind a levegő, a víz frakció, ez egy ilyen 25-25%-ot próbáljon kitenni a talajrészecskék között, és ezt próbáljuk valamilyen úton, módon egy takaró növényes talajápolással, egy zöldtrágya növényes vetésforgóval előkészíteni, mielőtt a telepítés megtörténik. A talajápolási munkáknál a természetes humusztartalom megőrzése és a talajtömörödés csökkentése a cél. Talajtakarásnál fontos a megfelelő növényzet kiválasztása is. A takaró növény tápanyag felvétele ne essen egy időbe a szőlőivel. Olyan takaró növényt próbálunk választani, amelyek a kritikus időszakban visszahúzódnak, gyökerükkel tartják a talajt, tulajdonképpen a humuszanyagok lemosódását gátolják, de összességében nem konkurálnak a szőlővel. Egy stabilabb szerkezetű lesz a talajunk, a másik tulajdonképpen tömörödésre kevésbé lesz hajlamos, és mivel tömörödésre kevésbé lesz hajlamos, tulajdonképpen a csapadékok befogadására, a csapadékvíz befogadására sokkal jobban felkészül a talajunk. Ez egy gulya, 50 tehén, és a borjaik, meg velük van még egy bika is. Egy átlagos pénteki nap az őrségben, ahol éppen az állatok új legelő területét kerítik le a Nemzeti Park munkatársai. Az Őrségi Nemzeti Park 44 000 hektáron terül el, javarészt erdő, kisebb részben gyepterület. Ezek nagy részét kasszálják, a fennmaradón pedig legeltetésre alapozott állattartás zajlik.
magyar tarka szarvasmarhákat tartunk mi itt a Nemzeti Parkban. Ez az, ami itt a hagyományos marhafajta volt, amit a helyiek is tartottak és tartanak a mai napig is, és emellett pedig muraközi lovaink vannak, aminek igazából a legnagyobb állománya az itt található nálunk. Az egykori szántóföldet ma már másképp hasznosítják. A legelő állatoknak köszönhetően itt mára már színes növényvilág alakult ki. Dominálnak azért rajta a pillangósok, mint amilyen a szarvaskerep vagy a rétihere, amit itt láthatunk, de van már rajta tejoltógalaj is például, de még azért mindig magán hordozza a szántó múltnak a jeleit, de az idő előre haladtával ezek a területek is egyre gazdagabbá válnak. Az utóbbi időben sokat romlott a magyarországi gyepterületek állapota, mutatja ezt egy nemrég indult felmérés. Országszerte probléma a gyomosodás és a tápanyag hiány. A talajok tápanyag visszapótlása szempontjából a legelő állat tartásra szükség van. A gyepek esetében a talaj egész évben növényzettel fedett, az már önmaga egy védettséget jelent a talajnak. Ugye meggátolja azt, hogy ez erodálódjon, erózió történjen, illetőleg a növényzet elhalt részeinek a felhalmozódásával folyamatosan gazdagodik a talaj, amihez egyébként ugye nyilván az állatoknak az itt kint elhulajtott trágyája is hozzájárul, meg nyilvánvalóan a legeltetés következtében az állatok terjesztik a különböző növények magjait, az megint csak egy változatosságot, gazdagságot fog eredményezni, és így a talaji élet és a talaj élővilága is gazdagodik. Megérkeztünk a nagyhörcsögi kísérleti telepünkre, ahol egy szelvényásást végzünk. Ahhoz, hogy megtudjuk, milyen fizikai és kémiai tulajdonságokkal rendelkezik egy adott földterület, és hogy milyen hatása van az alkalmazott művelésnek a talaj állapotára, egy talajszelvényt kell ásnunk. Egy talajművelési módszert, illetve az egész növénytermesztési rendszert egy talaj alapú információra kell megtervezni, ugyanis a növények növekedéséhez, a begyökeresedéshez nagyon fontos például, hogy milyen mély a talajszelvény humusz réteg vastagsága, milyen a humusz tartalma, és mik azok a rétegek, ami a humuszos feltalaj alatt vannak. Egy szelvényből az is kiderül, hogy milyen a talaj szerkezetessége, pórus szerkezete. A tömör rétegek gátolhatják a növények gyökeresedését. A feltárás során kiderül az is, hogy az adott területen milyen gazdag a talaji élet. Egy talajszelvény nem csak a pillanatnyi tulajdonságokat, hanem az adott terület teljes környezeti rendszerének működését mutatja. A felső 40 cm-es humuszos rétegben jól láthatóak a begyökeresedésnek a nyomai, egészen megtörténik ez 60-70, sőt 80 cm-es mélységig. Látható, hogy ez a 70 cm-es talajréteg, ez kedvező körülményeket nyújt a növény begyökeresedésének. Nincs semmilyen olyan növénytermesztés gátló tényező ebben a 80 cm-ben, ami megakadályozza a növényeknek a begyökeresedését. Itt az 50-80 cm-es rétegben látható a karbonát kiválás, ezzel a fehér, kicsit ilyen gombamicélium-szerű formációval. Ha lejjebb megyünk, itt ugye már nincs meg itt a karbonát kiválás, és egyre kevésbé látható a szerves anyag, a talajéletnek a nyoma, de egy-egy rétegben ugye az elhalt
gyökér csatornáknak a nyomai, bepergett humuszos réteggel, illetve néhol különböző talajlakó élőlényeknek a járatrendszere. A talajfelszín felső rétegéből vett maroknyi minta sok mindent elárul a kutatóknak. Látható, hogy a talaj közepesen szerkezetes, enyhén leromlott. Ez a talaj azért sokkal jobb minőségű is lehetne, amennyiben olyan talajművelési eljárásokkal művelnék, amelyek a talaj szempontjából kedvezőbbek. A karbamid ammóniából és széndioxidból előállított műtrágya. Ebben a kísérletben a szakemberek azt vizsgálják, hogy ennek a felszíni kijuttatásakor vagy a talajba történő bedolgozásakor kerül-e több ammónia a levegőbe. Az ammónia ugyan nem üvegházhatású gáz, de azért környezetszennyező hatása elég erős. A másik oldalról ugye a gazdaságosság, hogy nem mindegy, hogy egy adott mennyiségű vagy egy egységnyi műtrágyaból mennyi nitrogén képes hasznosulni, tehát a növények mennyit tudnak felvenni. Ebbe a kísérletben azt az optimális nitrogén műtrágya dózist próbáljuk megtalálni, ami a környezeti terhelés szempontjából egy minimális terhelést okoz, ugyanakkor a növények számára a legjobb vagy legtöbb hasznosulható nitrogént szolgáltatja. A nem megfelelő időpontban és mennyiségben kijuttatott szerves és műtrágyák komoly szennyezéseket okozhatnak. A mezőgazdasági területek tápanyag utánpótlása során alkalmazott műtrágyák hatóanyagai, különösen a nitrogén vegyületek, bemosódhatnak a talaj mélyebb rétegeibe, és elérhetik a felszín alatti vízbázisokat. Ezek a vízbázisok biztosítják a lakosság ivóvízellátását. Egy kutatási projektben a Békés megyei Körös-Ladány melletti területeket vizsgálták a kutatók. Az Országos Vízügyi Főigazgatóság adatbázisában számos olyan kút található, ahol ez a koncentráció már meghaladja az engedélyezett 50 mg per litert. A mezőgazdasági ágazat adatgyűjtésében viszont arra vonatkozóan van nagyszámú adat, hogy a mezőgazdasági területeken egy adott évben mennyi nitrogén hatóanyag került felhasználásra, akár műtrágya, akár szerves trágya formájában. A jelenlegi projektnek az a célja, hogy ezt a két adatbázist megpróbáljuk összekapcsolni, és lássuk azt egész világosan, hogy egy adott kútnak a vízminőség romlását előidézhette a mezőgazdasági tevékenység során felhasznált műtrágya, szerves trágyának a nitrogén hatóanyag tartalma, vagy egyéb okokra vezethető vissza a vízminőségnek a romlása. Több ponton vesznek mintákat a kutatók. Egyéb paraméterek mellett vizsgálják többek közt azt is, hogy a különböző talajrétegeknek mekkora az ásványi nitrogén tartalma, és milyen a felszínre hozott talajvíz minősége. Jelen esetben egy mélyebb mintázásról van szó, amelynek a célja a talajrétegek mintázásán kívül a talajvíz elérése és talajvíz mintavételezése. Most kb. 4 méterrel van a szonda vége. Most már itt a szonda, és megvan a víz. Megnézzük, hogy a talajvíznek a minősége az megegyezik-e a kutaknak a vízvizsgálati adataival. Ezen kívül nagy mennyiségű adatot gyűjtünk be a környező területeken felhasznált szerves és műtrágyákról, több évre visszamenőleg, és mindezek alapján világos képet fogunk arról kapni, hogy az itt folytatott mezőgazdasági tevékenység hogyan befolyásolja a felszín alatti víz minőségét. Ahhoz, hogy megállapítsák, megfelelő-e az adott terület szerves, illetve tápanyag tartalma, talajmintákat gyűjtenek a kutatók. Megmintázom a 0,30-as talajréteget. Ezt a mintavételt ezen a táblán 20-szor megismétlem.
Ezt a talajmintát vizsgáltatjuk meg a talajtani laboratóriumba, különböző tápanyagokra, makrotápanyagok közül a nitrogénre, foszforra és a káliumra, illetve mikroelemek közül néhányra, amelyek a termesztés szempontjából nagyon fontosak. Ez már Debrecen, ahol Magyarország egyik legnagyobb talajvizsgáló laboratóriuma található. Itt a nap 24 órájában zajlik a munka. Ez itt a laboratórium talajvizsgáló része, ahol naponta 400 talaj, mint a bővített vizsgálatot tudjuk elvégezni, ami Magyarországon egy ideáló kapacitás. A talajminták az ország minden szegletéből folyamatosan érkeznek. A cég munkatársai különböző vizsgálatokat végeznek, elsősorban a tápanyaggazdálkodási tervek készítéséhez. Ez a gazdálkodók számára kötelező. A tápanyagpótlást a talajvizsgálati eredmények alapján kell egy adott területen elvégeznie a gazdálkodónak. A tervezett növény korábbi évek előveteménye, termésátlagok, elérni kívánt termésszintek alapján meghatározzuk azt, hogy milyen nitrogén, foszfor és kálium utánpótlás szükséges a gazdálkodónak elvégeznie, hogy azt a remélt termésszintet elérje. Ugye ez tápanyag utánpótlás, sok más tényező befolyásolja még, hogy ez sikerül-e, de hogy mi a növény igénye és mi az a talajnak a tápanyag ellátottsági szintje, ez alapján tervezzük. A talajvédelmi tervek készítése során is mintavétel, laborvizsgálat és szakvélemény készül. 2022-ben a legtöbb gazdálkodó öntözésfejlesztési beruházásaihoz kérte a tervet. Megvizsgáljuk a talajnak a szerkezetét, talajfizikai tulajdonságait, megnézzük az öntözővíznek a minőségét, hogy ez nem okoz-e bármilyen káros folyamatot a talajban, és akkor a gazdálkodó számára egy intenzitási és víznorma javaslatot készítünk, amit utána a hatósági engedélyeztetés során tud majd használni. A talajlakó élőlények, mikroorganizmusok, baktériumok és gombák az egészséges talajéletért felelnek. Ezek közül a mindenki számára ismert földi giliszta a legaktívabb munkás. Hektáronként akár 50 tonna talajt is képes megmozgatni. A talajlakó élőlények fontos szerepet játszanak a szerves anyagok lebontásában, a humuszanyagok felépítésében és a tápelemek feltáródásában. Ahhoz, hogy a növények felvehető tápanyaghoz jussanak, szintén a mikroorganizmusok tevékenységére van szükség. Ezt a körforgást nevezzük tápanyaghálónak. A nagyobbrendű élőlények aprítják ezt a szerves anyagot, a kisebb élőlények, a mikroorganizmusok pedig enzimeikkel bontják, és így jutnunk a növényeknél felvehető tápanyagokhoz. A talajban sokféleségre szükség van, az úgynevezett biodiverzitásra, ahhoz, hogy ez a teljes talaj működő képesség létrejöjjön. Ezek között a legfontosabb a termékenység. A talajtól elvárjuk, hogy a növényeknek élelmet adjon, és ezáltal az emberi tápláléklánchoz is hozzájáruljon pozitívan. A talaj felszínén látható színárnyalatváltozás arról árulkodik, hogy az adott földterület degradálódott, szerkezetileg leromlott. Ez a szelvény most itt kezdődik, de ez a szelvény korábban itt kezdődött. És volt neki egy szép, egyenletesen humuszos ászintje, amit folyamatosan az intenzív művelés a szerkezetét lerontotta, ezért a beszivárgás ugye csökkent, a felszíni lefolyás elindult, meggyorsult, és elkezdte ezt az anyagot elvinni oldalra. És közben mindig 30 centivel forgattuk az anyagot, csak ugye az eredeti szinthez ez egyre mélyebb és mélyebb volt, és ezt sokáig nem látjuk egészen addig, amíg el nem érünk az úgynevezett átmeneti B-szinthez, és az átmeneti B-szinten, hogyha már a tetejébe egy kicsit beleszántunk, akkor elkezdjük ezt a humuszos A-szintet higítani. Elkezdjük bekeverni a meszet, ami itt nagy mennyiségben van. Ennek eredményeképpen ugye beindul a pH, az felmegy 7,5-8-asra, leromlik a tápanyaggazdálkodása, leromlott a vízgazdálkodása, tehát gyakorlatilag kémiailag, fizikailag, biológiailag tönkretettük, és pusztán azért, mert a szerkezete első lépésben tönkrement.
A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Tiszavasváriban gyakorló növénytermesztők számára tartottak bemutatót és szakmai továbbképzést. Szelvényleírással és helyszíni vizsgálattal rávilágítottak a szakemberek arra, hogy mi a gyakorlati jelentősége a talajszelvényfeltárásnak. A szelvényben látunk szerves anyagban gazdag felsőbb talajrétegeket, ezek az A szintje a talajnak, majd átmeneti szinteket és az alapkőzetet, ami a C szintnek szoktuk jelölni. Nagyon fontos, hogy egy talajszelvényt ássunk, és a gazdálkodók számára is meg tudjuk mutatni a humuszos rétegnek a vastagságát, hol tud a gyökér igazából tápanyagot felvenni, és a növény számára víz és tápanyagszolgáltató képessége milyen mértékű a talajnak, illetve ha talajszelvényt ásunk, akkor látjuk azt a keverő hatást is a talajban, ami a talaj biológiájából következik. Gondolok itt a gerincesekre, gyűrűs férgekre, vagy a baktériumokra, gombákra is, akik nélkül nem beszélhetnénk a talajról, mint élő közegről. A bemutatón szó volt a tápanyagok szerepéről és a szerves anyaggazdálkodás helyes gyakorlatáról a helyi adottságok tükrében. Egy óra alatt Európában 11 hektár kerül ki a művelésből. De kinek a 11 hektárja lesz a következő? A tápanyag utánpótlásra minden gazdálkodónak megvan a saját bevált receptje. Ez a bevált gyakorlat azonban gyakran figyelmen kívül hagyja a növények életteréül szolgáló talajt. Azt a talajt, aminek állapota fizikai, kémiai és biológiai adottságai alapjaiban határozza meg a növénytermesztés sikerét. Sajnos az elmúlt évtizedek, tehát 4-5 évtizednek a fizikai és kémiai behatásai a talajba sok nagyságrenddel lecsökkentették, mondjuk például a talajbaktériumok számát 1 g talajba, 10 a 12, 15-ről lement 10 a 7-8-9-re, tehát ez egy óriási nagyságrend, és ugye a szerves trágya utánpótlás, ami régen ez hivatott volt úgy egy az egybe direktbe pótolni, támogatni a termőtalajt, ugye az is lecsökkent. A talajkondicionálók vagy talajjavító készítmények használata Magyarországon is terjedőben van. Segítségükkel lassan ugyan, de visszaállítható a talajok eredeti szerves anyagtartalma, termőképessége, javítható a talaj szerkezete, víz- és tápanyagszolgáltató képessége. A készítményekben többek között különböző algák, mikoriza gombafajok, talajbaktériumok vannak. Beruházni nem csak az épületekbe, gépekbe, eszközökbe lehet, igazából a termőtalaj is egy termelő eszköz, ugye ez ráadásul itt van alattunk, a lábunk alatt, ez nem megy el, viszont el tud kopni. Nagyon sok ilyen termék van, amelyekre be lehet avatkozni és segíteni ezt a degradációs folyamatnak a lassulását. 2-3-5 év alatt talajtípustól, adottságtól, környezettől függően kezdjük el a talajnak a felépítését, kezdjük el a talajba való beruházást. A 90-es évek közepén a Talajtani Intézet és a Martonvásári Mezőgazdasági Kutatóintézet munkatársai egy új szemléletű költség- és környezetkímélő trágyázási szaktanácsadási rendszert fejlesztettek ki, mely 2007-ben elnyerte az innovációs nagydíjat. A cél a talaj, mint legfontosabb feltételesen megújuló természeti erőforrás fenntartható hasznosítása és a növénytáplálási gyakorlat optimalizálása. Az egyik legbőségesebb ismeretanyag a talajokról, az Magyarországon áll rendelkezésre. Nagyon sok tartalomkísérlet volt az ország különböző részein. Ezeknek az adatait mind összegyűjtötték, feldolgozták. Egy hihetetlen, hosszú és nagyon nehéz munkával sikerült egy olyan rendszerbe foglalni, aminek én annak idején azt kértem, amikor ezzel elkezdtünk foglalkozni, hogy legyen pontos, és legalább annyira fontos, hogy legyen felhasználóbarát.
A szaktanácsadás 3-5 éves talajvizsgálati eredményeken alapul. A rendszer használatával a gazdálkodók kevesebb nitrogén és foszfor alapú műtrágyát használtak, csökkentve ezzel az ivóvízként is használt felszín alatti vizek szennyezését. 3 szintre szól a szaktanácsadási rendszer, tehát van egy olyan, aki jó kondíciók között gazdálkodik, tehát megvannak azok a feltételei, hogy minden növénynek megadja azt, ami szükséges a szaktanácsadás alapján, ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy ha valaki ugyanazt a termést el akarja érni szaktanácsadás használata nélkül, az durván egy olyan 1-2-1-3-as szorzóval több műtrágyát használ, tehát azért ennyi bent van a rendszerben, hogyha ez szerint rágyáz. A második, hogy és azért is környezetkímélő, mert van egy visszafogottabb szaktanácsadási rendszer, illetve van egy olyan része a szaktanácsadási rendszernek, hogy azt is megmondjuk, hogyha valakinek nincs annyi anyagi háttere egy adott évben, hogy a szaktanácsadásnak megfelelően tárgyázzon, akkor azt is megmondjuk, hogy melyik táblákat vegye előbbre. A termőföld védelme mindannyiunk közös érdeke. Állami oldalról törvényi szabályozás is védi a talajt, mint nemzeti vagyont. A termőföldeken tervezett beruházásokhoz, pályázatokhoz, a termőföldön hasznosítani kívánt anyagok talajba juttatása esetén talajvédelmi tervet kell készítetni. A talajvédelmi terv azt mondja meg, hogy azt a bizonyos tevékenységet milyen szabályok szerint kell végezni, úgy, hogy lehetőleg a termőföldben kár ne essen. Például valami kockázattal járó tevékenység, például szennyvíziszap, mezőgazdasági hasznosítás, vagy akár az öntözés, termőföldöt érintő beruházások esetén meg kell valósítani. A földhasználók azért vannak speciális helyzetben, mert amellett, hogy ugye a saját területüket is védik, illetve a minőségét megpróbálják megőrizni, tulajdonképpen az állami vagyonér is, ezért a nemzeti kincsért, amit a termőtalaj jelent, is felelősséget vállalnak, és erre is természetesen hatással van minden, amit a mezőgazdasági termelés során, akár a földművelés és a talajművelés során is tesznek. 1991-ben indult a talajvédelmi információs és monitoring rendszer, mely az ország több mint 1200 pontján gyűjti a különböző adatokat a talajok állapotáról. A rendszer célja a talajok minőségi változásainak, környezeti állapotának folyamatos vizsgálata. Az adatok nyilvánosak és közérdekűek. A talajaink állapota még jónak mondható, a szerves anyagtartalom megfelelő nehézfém terhelést a mezőgazdasági művelés alatt álló talajokon nem tapasztalhatunk, a szikesedési probléma sem jelenik, tehát igazából ennek örülhetünk, úgyhogy még mindig jó talajokon gazdálkodunk, viszont az erózió és a defláció a szerkezetromlás miatt az, ami egyre jobban fenyegeti a magyar talajokat is. Mezőgazdasági tevékenység esetén a gazdálkodó saját érdeke, hogy az általa használt földterület minősége megfelelő maradjon. A megyei kormányhivatalok növény- és talajvédelmi felügyelőinek feladata ennek hatósági ellenőrzése a talajvédelmi tervek alapján. A fő végrehajtója kvázi a gazdálkodó, aki műveli a földet, tehát neki kell a talajhoz úgy viszonyulnia, olyan látásmóddal gazdálkodnia, hogy ne csak a jövő évre gondoljon, hanem egy hosszabb távú perspektívában végezze a feladatait, és így a talaj termékenységét ezt fenntartsa. De ehhez jön a hatóság, mint a jogi szabálykereteknek a végrehajtásáért felelős szerv, aki tulajdonképpen együttműködve, meg segítve a gazdálkodókat, de a jogszabályban előírtakat végrehajtatja velük, hogyha muszáj. A lényege a talajvédelmi hatóságnak, hogy segítse a gazdálkodókat, hogy megfelelően a talaj minőségét fel tudják tartani a gazdálkodásuk során. Az építkezések, infrastruktúrafejlesztés, mezőgazdasági területeken történő beruházások esetén a talaj felső humusz rétegét körültekintően kell kezelni.
Bármilyen földmunka végzésnél a talajvédelmi hatóság részt vesz, mint szakhatósága az engedélyezésben, és előírjuk, hogy a felső humuszos réteget elkülönítve kell letermelni, deponálni, és ezt a beruházás befejezésekor felső talajrétegként elteríteni, így is fenntartva annak az eredeti funkcióját, hogy ez megmaradjon, ha már a termőföld vagyon kvázi csökkent, de a humuszos réteg, azért az aktív réteg így továbbra is életben marad. Bíró Borbála részt vett az Európai Unió egészséges talaj- és élelmiszermisszió hazai szakértőjeként az unió talajállapotának értékelésében. Napjainkban az európai talajok csaknem 30-40%-a tekinthető jó állapotúnak, ezért a misszió jelentős lépéseket sürget. A talajok legalább 75%-ánál mérhető javulás következzen be a talaj egészségében, a talaj szolgáltató képességében. Figyelembe veszi a tájat, mint egységes ökoszisztémát, és nem csak különállóan egy-egy talajjal foglalkozik, hanem rendszerbe foglalja. Lehetőség szerint csökkentsük a műtrágyák, mesterséges életidegen anyagok, az úgynevezett xenobiotikumok, kemikáliák bevitelét a talajba, és használjuk ki a talajnak az önregeneráló, önmegújító és az önmagát ellátó szolgáltatásait biztosító képességét. Mindezek mellett fontosak a rövid ellátási láncok, amelyek előnyben részesítik a helyben termelt és előállított egészséges élelmiszert. Az Európai Unió 2020-ban indított egy programot, mely a talajokkal kapcsolatos kutatásokra fókuszál. Az EJP Soil elnevezésű európai kutatási programban 24 ország 26 kutatóintézete vesz részt, hazánkat az ATK Talajtani Intézete képviseli. A kutatás célja egy olyan klímatudatos, fenntartható talajhasználatot és gazdálkodást támogató európai keretrendszer kidolgozása, amely figyelembe veszi az olyan kulcsfontosságú társadalmi kihívásokat, mint amilyen az éghajlatváltozás vagy a jövő élelmiszerellátása. Van egy közös kutatási terv. Sokat foglalkozik a pályázat az adatokkal, a talajmonitoringgal. Ennek az adatfelhő monitoring rendszernek az egységesítésén, hogy Európában mindenhol ugyanarról beszéljünk, hogyha a talajok minősége kerül szóba. Nagyon fontos eleme ennek a programnak a jó gyakorlatoknak a gyűjtése, hálózatba szervezése, bemutatása, tapasztalatcsere kialakítása. Itt olyan kutatóhelyeket vagy gazdálkodókat bemutató hálózat építése zajlik éppen, amely mind az országok közötti jobb megértést szolgálja, illetve a gazdálkodók és a tudomány közötti jobb megértést szolgálja, illetve van egy nagyon határozott oktatási, képzési, tudásátadási lába. A kutatás, az adatok, a jó gyakorlatok, meg az oktatás képzés négyese az egy jó keretet ad, és akkor ezen belül jelennek meg azok a témák, amelyek az egyes tagállamoknak, meg az Európai Uniónak összességében nagyon fontosak a talajjal kapcsolatban. Talajaink észszerű hasznosítása, védelme és javítása a mezőgazdaság és a környezetvédelem közös feladata. Talajaink hosszú távú fenntarthatósága érdekében a szaktárca kidolgozta a talajvédelmi cselekvési tervet, mely 3 stratégiai célt fogalmaz meg. A talaj hatásos védelmét, a talajvédelmi tudásmenedzsment és a modern alapinfrastruktúra kialakítását. A talajvédelmi cselekvési terv az megjelent, mint egy 4-5 éves átmenettel 2025-től várja majd el azt a gazdálkodóktól, hogy egy talajvédelmi programot, tehát egy üzemszintű talajvédelmi programot dolgozzanak ki, erre 2025-ig kell felkészülni. A közös európai kutatásokra támaszkodva az Unió közös agrárpolitikája számos új gyakorlatot vezetett be, melyek a biodiverzitás megőrzésére, a klímaváltozás hatásainak mérséklésére, a fenntartható mezőgazdasági gyakorlatokra, a vizek és a talajok védelmére fókuszálnak.
Ilyen például az ökológiai gazdálkodásra való átállás támogatása, az agrárkörnyezetgazdálkodási program és az agroökológiai program. A gazdálkodásra kevésbé alkalmas területeken létrehozott ökológiai szolgáltatások is támogatásban részesülhetnek. Olyan agroökológiai szempontból fontos, de talán nehezebben művelhető területeket, amelyeken nem feltétlenül éri meg az intenzív szántóföldi növénytermesztés, lehetőséget adjunk a gazdálkodóknak olyan beruházásokra, amelyekkel átalakíthatják ezeket a területeket, például gyeptelepítéssel, például mélegelők telepítésével, azzal együtt, hogy ezek így ne veszítsék el a támogathatóságukat, plusz szeretnénk forrás biztosítani majd a fenntartási költségek, illetve a kieső jövedelemnek a pótlására is. Ahhoz, hogy a világ élelmiszerellátása a jövőben is biztosítható legyen, vissza kell nyúlnunk az alapokhoz, vagyis a talajhoz. Hol rontottuk el? Már nem ez a kérdés. Itt a cselekvés ideje. A cél egy talajkímélő, fenntarthatóbb mezőgazdasági szemlélet erősítése, a környezetünk védelme és a biodiverzitás megőrzése.